Ugye? És igenis kényszermunka van, és nem tehát az összes fogalmat, amit ez a manipulatív hatalom használ, és hűíti vele a társadalmat, legalább az értelmiség ne dőljön ennek bele, a kutató értelmiséget pláne nem. Tehát nagyon-nagyon szigorúan végig kell venni ezeket a fogalmakat, és ettől meg kell szabadulni. És úgy éreztem, hogy pár helyen benne maradt a kötetben, tudom, hogy rövid idő volt. Én csak ennyit tettem mondani. Nem látok szövegeket a rajzból. Ó, elnézést. Egy-két hónappal ezelőtt volt egy konferencia az elmúlt 4 év oktatás politikájának az értékeléséről, és ugye ott merült föl az a kérdés, vagy az a megközelítésmód, ami bizonyos értelemben arra hajaz, amit a Misi mond. Tehát, hogy úgymond valamilyen irányba úgymond kilengtek a dolgok, és erre a kihívásra adott, tehát a decentralizáció kihívására, vagy a decentralizáció ellentmondásaira adott válaszként jelent meg a centralizáció. Csak hogy ugye pontosan tudnunk kell, hogy valóban, amikor elméletileg politológiailag leírjuk, vagy politikai szociológiailag leírjuk, akkor ugye a decentralizációnak is megvannak a maga, hogy mondjam, közismert társadalmi hátrányai, költségei, stb. Meg a centralizációnak is megvannak a társadalmi hátrányai, költségei, stb. Itt az a speciális, hogy az eredményt nézzük, hogy itt ugye sikerült a decentralizált és a centralizált rendszerekben rejlő összes antidemokratikus vagy antiliberális jegyet egyesíteni az oktatáspolitikában. Ugye? Na most éppen ezért talán nem is célszerű mondjuk ebben az esetben a centralizált, decentralizált fogalompárral leírni a kétféle rendszernek a működését, hanem azt mondhatjuk, hogy egy decizionista rendszer valójában az Orbán rendszer. Magyarán nem az a kérdés, hogy milyen elvek vannak, tehát hogy mi az, amit centralizáltan, mi az, amit decentralizáltan lehet leginkább szakpolitikai értelemben csinálni, hanem az a kérdés, hogy hogyan lehet, vagy melyik az a mód, ahol leginkább lehet a döntést hozni, tehát konkrétan a konkrét döntésekhez van alkalmazva a centralizált és decentralizált szint. Na most ugyanezt és azt mondom, hogy ez nagyon fontos elem, jelen pillanatban a döntések jelentős részét azért centralizálta az Orbán rendszer, mert még nem volt elég együttműködő helyben. Figyeljétek meg, hogy amikor megnyerik a választásokat, ha megnyerik, akkor hirtelen sokkal több lesz helyben az együttműködő, és akkor már azokat lopási technikákat is jobban lehet majd alkalmazni, amelyeket egy decentralizált döntéshozás mellett lehet alkalmazni, mert már helyben is oda lehet adni az embereknek a pénzt. Nem kell mindent a közgépen keresztül megoldani. Ennek azért bizonyos értelemben előképe ugye a trafikmutyi, ahol kicsibe is lehet már lopni. Tehát kicsibe is lehet pártszerű embereket viselkedését díjazni. Most a másik kérdés, amire akartam valamit mondani, ez az ideológia kérdése. Mi lenne nagyon egyszerűen azt a pragmatikus dolgot használnánk egy ilyen Orwelli értelemben, hogy nyilvánvalóan van mondjuk így, hogy a belső párt számára egy olyan nyílt hatalomkoncentrációs rendszer, ahol semmi szükség nincsen ideológiára. Az ideológia azt az egészen klasszikus feladatot tölti be, hogy valahogy azt a... Így van, de hogy valahogy azt a 40-50-60%-ot,
akinek éppen sértjük az érdekeit, meg kell győznünk arról, hogy annak ellenére, hogy szabad szemmel láthatólag sérülnek az érdekeid, miért vagyunk mi a jók? Azért, mert mi vagyunk a nemzet, vagy mert az elmúlt 8 év, bármi, kell valami, ami a hétköznapi tapasztalatokkal szembeszegezhető. És ilyen értelemben ideológikus a rendszer valóban, mert annak az a 80%-a csak így lehet kommunikálni, mert ahogy a Nisi mondta, elfogynak a források. Tehát nincs annyi ellopható pénz, vagy német adófizetők nem fizetnek annyit, hogy mindenkit megetessenek, mint nem tudnak mindenkit megetetni, ezért kell az ideológia. Vagyis ettől ideológikus a rendszer. Különben az se lenne. A belső párt és külső. A belső párt és a külső párt világa, igen. És a nép. Tóth Andrásként. Hát igen, nagyon érdekes volt különösen a magyar előadása, mert eredetileg azt gondoltam, hogy ez egy jó PR szöveg, de az előadás az abszolút meggyőzött arról, hogy ez egy jól felépített elmélet, és az a jó elmélet, a különböző elemei logikailag összekapcsolódnak, és egy abszolút koherens magyarázat a maffiára. Egy nagy tulajdonképpen minden politikai párt, maffia párt, és minden politikai rendszer, maffia rendszer abban az értelemben, hogy hát sarcolnak, különleges dolgokhoz jutnak, tulajdonképpen a különbség hát a mértékben van. És nem véletlenül van az, hogy ugye, amikor a Fidesz megkapja ezt a maffia-vád fogalmat, akkor csak visszavágva, hogy mond egy másik nevet, oszlág vagy bármit, csak mindegyik tudunk, és akkor le is van intézve a médiában egy-egy állajátszva. Bocsánat. Tehát én azt gondolom, hogy az a legnagyobb baj ennek a maffia állam ideológiának, vagy leírásnak, hogy miközben nagyon logikus, nagyon összeáll, nagyon sok mindent megértett, hát közben a mértékeken is van a probléma. Most a másik dolog pedig az, amivel viszont nem értek egyet, én nem gondolom, hogy a Fidesz utólagosan találja ki az ideológiákat. Természetesen az igaz, hogy nincs úgy, mint a marxizmusnál, hogy van egy szent könyv, 13 pont, és azt szerint haladunk. De azért olyan értelemben van ideológiájuk, hogy Fögelén, ez egy nagyon híres német politikatudós volt a 30-as években, ő azt mondta, hát ő nagyon jól tudta, és egy olyan azt hogy fontos volt a dugja, jön az ideológia, amikor bent ül a tankvezető a tankban, és csak ennyit látszik belőle. És ilyen szempontból a Fidesznek is van talán világnézete. És azt gondolom, hogy nagyon fontos ezt a világnézetet rendesen megtárgyalni, mert szerintem ebben van a lényege, hogy miért is a Fidesz olyan erős, és mi a hatása. Az egyik az, és az nagyon fontos, hogy a Fidesz, hát egy óriási összeomlás nyomán lett olyan népszerű párt. Ugye 2006-tól tulajdonképpen egy óriási összeomlásra vagyunk, és tulajdonképpen a Fidesz, hát egy megváltást, egy igazi politikai vallást, egy igazi politikai megváltást, megújulást, aratást, egy új világot ígérő párt. És azt gondolom, egy igazi, forradalmi, tulajdonképpen azt kell használnom ezt a szót, egy forradalmi, radikális üzenetet küld a társadalomnak, amely társadalom egy óriási válság után, miután megbomlottak a hagyományos értékek, és a korábbi jövőbe vezető dolog hisz, hát ez. És emögött, ugye van az, hogy mi az ideológia a Fidesz, amitől hihetővé és támogathatóvá válik azok számára is, akik nem tagjai mondjuk a nagyon tág értelmet maffiának, akik nem közvetlenül nyernek az üzletben, hát a Fideszből. És van egy Ludwig van Mises nevezetű osztályiskola, őnek van a Human Action, az emberi cselekvés című. Ő azt mondja, hogy a politikai ideológiának az a lényege, hogy azt tudja elhitetni az emberekkel, hogy jól járnak. Bármilyen transzcendentális célt is hirdetnek meg, megújulást, abban benne van egy picit, hogy jól járnak. És tulajdonképpen azt gondolom, hogy a Fidesz lényege a gazdasági nacionalizmus. Az a hit, és azt gondolom, ez egy nagy fegyvere a Fidesznek. Hogy itt vannak ezek a multik, akiktől elvesszük a pénzt a bankoktól, és ezt visszaforgatjuk a magyar gazdaságba. Részben úgy is, hogy azt odaadjuk a magyar tőkéseknek. És persze ebből a maffia részből következik, hogy a saját velük együttműködőknek adják. Hát ez minden történet, hogy ezt így csinálnak.
Szerintem. A mértékekben van különbség. Mercedes, Audi, De tudunk. Coca-Cola. Na most persze, Ezeket fele vannak. persze azért, mert kis országban él, tehát nem tudják, ugye nem Oroszországról beszélünk, Mises, ugye az omnipotens government, különbség van a német szocializmus és az orosz szocializmus között, mert a szovjet szocializmus egy óriási önmagát fenntartó államban működött, Németországban, hát vegyíteni kellett az omnipotens kormánynak a hatalmát a piacgazdasággal. Ugye Magyarországon is az van, hogy van egy ilyen kettős a gazdaság szerkezete. A Fidesz gazdaságpolitikája kettős. Azokban a szektorokban, ahol versenyképesség számít, ott a külföldi tőkebefektetőkkel korlátlan támogatást élveznek, és azokban a szektorokban, ahol nincsen külföldi verseny, ott meg próbálják kinyomni, és magyar. És ott jelentik meg tulajdonképpen ezt az új hozzájuk is hozzáállóban. Én azt mondom, ez nagyon fontos, és azt mondom, hogy ez a fajta forradalmi lendület és gazdasági nacionalizmus, ami vezérli a Fidesz. És ehhez kapcsolódik az általános politikai mechanizmus, és ilyen szempontból minden politikai párt itt is működik. Itt egy picit mondjuk, Ez is néhány megjegyzés még most van. Egyik a Misi követett, aztán a Pékos ezt a videójátéletet. Szerintem ez empirikus. Most nézzük az oktatás kérdését. Akárhányszor ebben a decentralizált rendszerben fölvetettük és akartuk, törvényjavaslatok a bármivel, mondjuk a iskolák kötelező társulását, kistérségi kötelező társulást bevezetni, az kétharmad kellett, azt a Fidesz megakadályozta. A szocik se szerették különösen, de tudatosan elveszett. Nem arról van szó, hogy itt volt egy olyan ideológia, amely azt akarta volna, hogy a 500 fős kisfalu is teljes mértékben önmaga rendelkezzen az iskolájáról, és ne legyen koordináció. A kétharmad miatt nem voltak hajlandók megengedni. De gondolhatunk itt a főváros irányításának a jellegére és stb. Tehát nem az volt, hogy ellencsapásként jött egy centralizáció. Másrészt pedig hangsúlyoznám, a centralizáció önmagában persze, az egy eszköz, de az, hogy az minek az érdekében működtetett centralizált rendszer, hogy az bekötöd-e egy családi rendszerbe, vagy nem kötöd be, hát ez a minőségi különbség, ahogy és visszatérek a kormányra meg a mérték. Ez nem mérték. Magyarországon egyetlen egy politikai párt sem volt, egyetlen egy miniszterelnök sem volt, amelyik maga családi rendszerében csatornázott volna benne. Soha nem került ki a legitimen választott politikai szervezetekből a hatalmi döntéshozatal semmelyik pártban sem. Akármilyen pártpénztárnokot hozol elő másik pártból, olyan hatalommal, mint a Simicska, meg a Nyerges, meg ezek nem rendelkeztek, és a miniszterelnökök, az aktuális miniszterelnökök, vagy pártelnökök pedig nem annak rendelték talán az ideológiákat, hogy megszerezhetnek-e még ekkora vagyonokat. Hát ez egyszerűen nem önmagában mérték, meg kicsit húzásba vitték, arról szól ez a dolog, hogy ez egy más rendszer, egy más logikára épül föl. Nem arról szól, hogy nem volt korrupt ez a rendszer, de szerintem az a rendszer pont a magyar vállalatok arról panaszkodtak, hogy 5-en megjelentek náluk, különböző szerepben, mindenki pénzt kért, és nem is teljesítették, amit akartak. Hát ezt számolta fel a Fidesz rendesen. És közben az egy más történet, hogy ellenzékben is egyébként minden megakadályozott, mert most csak hozom a szimbolikus ügyeket, amit komolyan vettek. A Várnegyedhez nem lehetett semmilyen fejlesztéssel hozzájárulni. Építési tilalmat rendeltek el, az ő polgármesterüknek az volt a túlélésért az ár, mert a Fidesz újra indítja, hogyha megakadályoz bármit. Bármilyen építkezés megakadályoz. Erre mondható hozzá kívülök is, hogy hát nem történt semmi szimbolikusan ott a várban, nem építettek semmi, sőt a Fidesz is rendben hozza a várat meg. Hát azért hozza rendben, mert előtte direkt megakadályozta. A Nemzeti Színház nem az ott, hogy itt kérem itt a liberalizmusra, hogy nem építettünk a Nemzeti Színházat, átvitték a másik embert, itt nem itt. Hát ez egy kőkemény dolog, és ennek semmi köze ahhoz, hogy ő magyarabb lenne, mint a másik. Arról van szó, hogy kinek van megengedve, hogy magyar legyen, vagy nemzeti legyen. És akkor valójában a magyar mit jelent, és a nemzeti mit jelent, és a nemzeti szerintem ezt a politikai fogadott családot jelent. Ugye a Sándor Klárit idézem hosszan ebben a tanulmányban, azt mondja, a nemzet fogalmát lejjebb viszi egy szinten. A nemzet fogalma nem azt szolgálja, hogy kvázi a magyarokat megkülönböztesse más nemzetektől, mint hogy minden csoport megkülönbözteti magát valamilyen módon a másikot, hanem arról szól, hogy a magyarokon belül különböztesse meg azokat, akiket elfogadott a magyarként, és kik azok, akik nem fogadott el. De ez nem azért, mert van egy rasszista ideológiája, vagy olyan nem tudom, micsoda, a zsidókat akarja kirekeszteni, vagy a cigányokat, nem azért. Azokat akarja kirekeszteni, aki nincs ebben a függelmi rendben, nem megy ebbe a...
Ebbe a nemzetbe belefér a posgai, az őskommunista, a titkosszolgálat, a besúgó, a zsidó, mindenki befér. Egy dolog lényeg, hogy alávesse magát ennek a rendnek, és engedelmes legyen ebben a rendszerben. Hát arra, hogy ha most megnézzük politikailag, más korábbi kormányok, illetve pártok semmi mással nem szenvednek, mint az árulóknak a tömegétölésére, hogy ugye nem maffia logikában működik, mind a szoszik, mind úgy szokott, hogyha valaki jól megtámadta a pártot, akkor a békesség kedvéért adni kellett neki felhúzót, kapott egy birtokot, kapott egy pozíciót. Hát a maffia nem ezt a izést követi, megöli, kész, most idézőjelben mondom a megöli, nem valami szó szerintésre, az kinyírja, nincs mese. Nincs mese. És hogyha most végignézzük konkrétan mondjuk a fázai gyűjtögetésnek a formát, vannak a fideszes körökben olyan személyek, akik ki lettek téve a rendszerből, parkolópályára, mert saját zsebben gyűjtöttek engedély nélkül. Viszont ebben a rendszerben a maffia teljesen természetes, hogy a javadalmak, meg majd kapsz, az nem feltétlenül borítékokban, de mindenféle jellege van. Van ennek nagyvállalat, pénz, offshore, pozíció, elosztható pénz, pusztán csak állás, vagy alapján. Mindenki annak meg kell, hogy ebben a rendszerben hogyan illeszkedik el. Ettől szerintem ez egy rendszer jellegű. És megint egy kérdés, hogy tud-e végül is konszolidálni. Ugye egy kiépülési folyamatban vagyunk. Most éppen nincs még totálisan kiépülve ez a rendszer. Ez majd folytatódik, ha megnyerik a választást, vagy most folytatódik. De a rendszer jellegén nem változtat az, hogy ez a kiépülés végső soron sikerese vagy, hogy hány évig tart. A tanácsköztársaság az tanácsköztársaság volt a 133 napja ellenére. És nem azt mondta, hogy akkor lenne tanácsköztársaság, ha legalább 15 évig élne. A 133 nap alatt nem volt tanácsköztársaság. Hát az, hogy mire épül föl ez, aztán valamelyik meg tud maradni, valamelyik meg nem tud maradni. Tessék, a térszabad. Hát, hogyha nincsen több, biztos, hogy nincs több. Jó. Hogyha nincsen több, akkor köszönöm szépen mindenkinek a részvételét. Nagyon köszönöm a vitatkozók, a szerzők szavait, és nagyon örülök, hogy megvitathattuk legalább ennyire. A könyvet bizonyára még sokat fogunk beszélgetni róla. Köszönöm szépen.